Lopnak, rongálnak, több tízmilliós károkat okoznak a szénesfém tolvajok évente. Felhalmozott gyógyszerek, a lejárt medicinák használata inkább káros, mint egészséges, erre hívják fel a figyelmet a gyógyszerészek. Nyári ellenőrzések, a szezonális szolgáltatást nyújtók idén is számíthatnak a NAV revizoraira. Több tízmilliós károkat okoznak a színesfém tolvajok évente. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Az államnak, az áramszolgáltatóknak és a vízügyi igazgatóságoknak is jelentős káruk van a lopások és rongálások miatt. A Felső-Tisza vidéki vízügyi igazgatóság területén tavaly egy pár ezer forintnyi fémeszköz ellopása 15 millió forintos helyreállítási költséget okozott, és átmenetileg veszélyeztetett egy egész települést. Ez a zsilip érintetlen, és szükség esetén megfelelően használható a vizek kezelésére. Azonban előfordul, hogy a fémtolvajok levágják a korlátokat, a mozgatókerekeket, de még a zsilipkapu fémlapját is ellopják, ha tudják. Ezekért néhány tízezer forintot kaphatnak a hulladékudvarokban, míg a kár meghaladhatja a több milliós nagyságrendet is. Számukra kísértékű bevétel kapcsán nálunk egy nagyon nagy kár is keletkezhet, hiszen ha csak az elmúlt évi kétsei esetet említjük, ott kb. Egy 8 millió forintos kár nagyságrend keletkezett, aminek a helyreállítása az nálunk megközelíti a 15 millió forintot, hiszen egy teljesen új műszaki megoldást kell kialakítanunk, ami talán biztosítja azt, hogy a elkövetkező ilyen próbálkozásokat sikeresen tudjuk majd megakadályozni, tehát olyan műszaki megoldást kell keresnünk, ami lopásbiztossá tudja tenni a szivattyútelepet. A vízügyi igazgatóság együttműködést kötött a rendőrséggel, így közösen járőröznek a zsilipeknél, szivattyútelepeknél, több helyen pedig kamera és riasztórendszereket szereltek fel. A színes fémet gyakran külföldön értékesítik a tolvajok, ugyanis a hazai mételepek szigorú szabályozása miatt előfordul, hogy nem tudják itthon eladni a lopott fém hulladékot. Elsősorban az a lényeg, hogy 18 éven felül legyen a személy. Személyi lakcímadókártyával kell, hogy rendelkezzen, mert annélkül nem lehet átvenni a hulladékot, meg hát olyan fémeket, ami a háztartásba igazság szerint előfordul, olyanokat lehet értékesíteni, ami ilyen ipari eredetű, azokhoz külön engedélyt kell kérni a hatóságtól. Na, jó napot az uraknak! Jó napot! Ennyi? Ennyi. Személyenként naponta legfeljebb 100 ezer forintnyi fémet lehet értékesíteni, és ha engedélyköteles, úgynevezett érzékeny fém kerül a hulladékudvarba, arról a vállalkozásnak értesítenie kell a hatóságokat. Sokan indokolatlanul halmoznak fel otthon gyógyszereket, pedig a lejárt medicinák használata inkább káros, mint egészséges. Erre hívták fel a figyelmet a gyógyszerészek a mai Patika napon. A megyei gyógyszerész kamara elnökétől azt is megtudtuk, a papír alapú vényt hamarosan felváltja az úgynevezett elektronikus recept. Jó tanács a gyógyszerét kiváltó hölgynek a nyíregyházi Aranykereszt patikában. Most még recept lapul a medicina alatt, ám hamarosan felváltja ezeket az úgynevezett e-recept. Ez egy elektronikus recept, ugye? Tehát nem papír alapú vény lesz, hanem az orvos egy elektronikus térbe fogja felküldeni ezt a receptet, és a gyógyszertárak a tajszám alapján tudják lekérni a felét recepteket, és ez alapján fogják akkor megbeszélni a betegen vagy a gyógyszert kiváltóval, hogy hogyan történik, mennyit akar belőle kiváltani, mennyi esetleg, ami még ott marad. Úgy gondolom, hogy amíg érvényes a mai papír alapú vény, tehát 3 hónap, az valószínűleg ebben a szolgáltatási térben, vagy az e-recept is addig érvényes lesz. Az e-recept csak egy eleme lesz az úgynevezett elektronikus egészségügyi szolgáltató térnek, amely az idei év második felétől már működik majd, ám kötelezően csak jövő év januárjától kell csatlakozni ehhez minden egészségügyi szolgáltatónak. A rendszer lényege, hogy a betegek orvosi dokumentumai, leletek, röntgenfelvételek, gyógyszerek, zárójelentések, ha a paciens hozzájárul, akkor bárhol, bármikor elérhetőek a kezelőorvosok számára, és mindenki lekérdezheti saját beteg dokumentációit egy ügyfélkapun keresztül.
Mindenről a Patika nap megnyitóján tájékoztatta szerkesztőségünket a megyei gyógyszerész kamara elnöke. Minden év júniusának első szerdája ünnepnap a gyógyszertárakban, így volt ez ma is. Az idei Patika nap témája a házi patika felülvizsgálata volt, mivel sokan indokolatlanul halmoznak fel otthon gyógyszereket, pedig a lejárt medicinák használata inkább káros, mint egészséges. A mi véleményünk az, hogy csak azt a gyógyszert vegye meg az ember, amire feltétlenül szüksége van otthon, ne tárolja, csak ameddig ő muszáj, és ő mindig adott időben vegye meg a megfelelő gyógyszereket. Vérnyomás, vércukor és koleszterin szint mérés. A Patika napon ingyenes szűrővizsgálatokon is részt vehettek az érdeklődők. Szabó István, a megyei közgyűlés alelnöke szerint a gyógyszerészeknek fontos szerepük van a lakosság egészségének megőrzésében. Azt gondolom, hogy a gyógyszerészet egy nagyon fontos társtudománya a gyógyító tudományoknak. Az orvos és a gyógyszerész tevékenysége együttesen tudja kiváltani azt a hatást, hogy a gyógyulni vágyó vagy a betegség megelőzésben betegség megelőzésnek fontos szerepet tulajdonító emberek sikerrel gyógyuljanak, illetve egészségüket megőrizhessék. Az utóbbi hónapokban jelent meg a hír, amely szerint patikusok támogatott gyógyszereket juttattak ki külföldre. Ezzel kapcsolatban a megyei gyógyszerész kamara elnöke kérdésünkre azt mondta, a vizsgálat még tart, de azt már lehet tudni, hogy mindössze 4-5 patika lehet érintett az országban. Tari János a megyében nem tud ilyen ügyről. Elindulnak a nyári NAV-os ellenőrzések, a szezonális szolgáltatást nyújtók idén is számíthatnak a revizorokra. Tavaly a vizsgált vállalkozások közel felénél találtak valamilyen szabálytalanságot a NAV munkatársai. 288 ellenőrzés során 135 alkalommal szabtak ki valamilyen bírságot Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Ebben az évben főleg azokon a helyeken jelennek majd meg az ellenőrök, ahol ősztől kötelező az online kassa használata. Zöldséggyümölcs standokat és az ehhez hasonló szezonális időszakhoz kapcsolódó helyeket, árusokat ellenőrzi kiemelten minden évben a Nemzeti Adó és Vámhivatal a nyári vizsgálatok során. Az operatív ellenőrzéseken figyelik az áru eredetét, a számla és nyugtaadás betartását, valamint azt is, hogy időben és szabályosan jelentették-e be az alkalmazottakat. Tavaly nyáron 135 alkalommal szabtak ki mulasztási bírságot a megyében, majdnem minden második helyen találtak valamilyen problémát a szakemberek. A szezonális ellenőrzési akciónk tapasztalatai azt mutatja általában, hogy azok a vállalkozások, akiket ilyen időszakokban ellenőrizünk, számítanak már az ellenőrzésekre, úgyhogy ezt elkerülendően általában más megyei revizorokkal dolgozunk, hogy legalább a revizorokat ne ismerjék fel a vállalkozások. A legtöbb esetben az online pénztárgép használatával voltak problémák. Országszerte jelenleg körülbelül 217 ezer pénztárgép működik, a megyében 10.500. Szeptembertől újabb 30 ezeret helyeznek majd üzembe. Ezeknél a vállalkozásoknál azonban már nyáron is számíthatnak a revizorokra, akik addig is a nyugtaadást figyelik majd. Az elmúlt 16 hónapban országszerte kiemelt ellenőrzéseket végeztek a NAV-osok. Ezerszer vizsgáltak a NAV szakemberei úgynevezett fizikai közérzetjavító szolgáltatásokat. Ebbe a csoportba tartozik többek között a szolárium és a masszázscentrum is. A revizorok azért választották ezeket a szolgáltatásokat, mert szeptembertől itt is bevezetik az online kassa kötelező használatát. Tavaly éves szinten 2900 ellenőrzést tartott a megyei adó- és vámigazgatóság. Összesen 110 millió forintnyi bírságot szabtak ki. A felkeresett vállalkozások 47%-ánál találtak valami problémát. A nyári időszakban akár nyitvatartási időn túl is ellenőrizhetnek a revizorok. Karambol történt ma reggel Nyíregyháza és Felsősima között a Simai úton. Egy személygépkocsi kikanyarodott a volt TS telepről, és nem adott elsőbséget a Nyíregyháza felé közlekedő BMW-nek, azzal ütközött. A vétlen autó egy Nyíregyháza felől érkező Seattal frontálisan ütközött, a zöld Seat pedig még egy arra haladó személygépkocsinak is neki ment. Múlt pénteken a benzin ára lett drágább, ma pedig a gázolajon a sor. Literenként 3 forinttal nőtt az üzemanyag ára. Az átlagos dízelár így 342 forintra emelkedett, a 95-ös 347 forint körül alakul a kutakon. Így az átlagárak között már csupán literenkénti 5 forint a különbség. Továbbra is érdemes figyelni a tankolások helyére. A töltőállomások között igen jelentős, akár 30-40 forintos árkülönbség is lehet.
Pénzügyi kultúrára oktatják majd a diákokat egy új nyíregyházi központban. Erről szólunk hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. A Tyúkod elleni 15-1-es győzelemmel búcsúzott hazai közönségétől a megyei másodosztály utolsó előtti fordulójában a Vásáros-Neményi futballcsapat. A Tivadar András által irányított együttes már korábban bebiztosította a bajnoki címet a Kelet-Magyarország csoportban, így a Namény ősztől egy osztállyal feljebb szerepelhet. Bejutott a harmadik korcsoportos lány röplabda diákolimpia országos döntőjébe a nyíregyházi Móricz Zsigmond általános iskola csapata. Moravszky Gyuláné tanítványai a debreceni fináléra készülhetnek. Sport és pénzügy, média és pénzügy, divat és pénzügy. Ezekről az izgalmas témákról is tanulhatnak a fiatalok a Manyilt Oké központban. A Fáy András Alapítvány Nyíregyházán hozta létre első vidéki oktatási centrumát. A szervezet kuratóriumi elnöke Vizie Szilveszter azt mondta, jelentős a magyar fiatalok lemaradása a pénzügyi tudatosságban, ezért fontos a képzés. A központba általános és középiskolás diákokat várnak. Ezt a kisfilmet akkor forgatták, amikor nyíregyházi diákok látogattak a budapesti Oké központba. Nem klasszikus tanórákon, hanem digitális táblákon és csoportos foglalkozáson tanulhattak pénzügyi kérdésekről a fiatalok. Jobban tetszett, mint egy sima, például egy sima iskolai előadás. Meglepő volt, hogy így fiatalokkal vagyunk, és hogy ilyen beszélgetős az egész. Ajánlanám olyan barátaimnak, akik elköltik az összes pénzüket, és nem takarékoskodnak. Ma már a nyíregyházi központban nevetgéltek a fiatalok. A Kossuth téri az első vidéki helyszín, ahol létrehozták az oktatási központot. Akarunk képezni olyan fiatalokat, akik majd kikerülve az életbe, a mindennapi problémákkal szembe tudnak nézni. Vizie Szilveszter, a centrumot működtető Fáy András Alapítvány kuratóriumi elnöke azt mondta, létfontosságú, hogy a fiatalok megtanulják az alapvető pénzügyi ismereteket. Tudni kell a pénzzel bánni, tudni kell úgy gondolkodni, hogy a mindennapi életben a gazdasági problémákat és akár egy kis közösség számára, itt a családot értem, meg tudjuk oldani. Erre neveljük mi a fiatalokat. Persze nem csak pénzügyi alapismeretekkel várják a diákokat. Ceglédi Zsanett, a központ vezetője azt is elárulta, a legkülönfélébb témákkal találkozhatnak az érdeklődők. Például a sport és üzlet, média és üzlet, ahol egy kicsit a média világába is betekinthetnek, trend, divat, ahol ugye a folyamatosan alakuló trendeket figyelhetik meg, és természetesen mindig pénzügyi szemléletmódból tekintünk ezekre. A központba 7 éves kortól 18 éves korig bárki betérhet. Elsősorban osztályok jelentkezését várják, de a centrum trénerei azt is vállalják, hogy iskolákban tartják meg az órákat. A Tyúkod elleni 15-1-es győzelemmel búcsúzott hazai közönségétől a megyei másodosztály utolsó előtti fordulójában a Vásáros-Neményi futballcsapat. A Tivadar András által irányított együttes már korábban bebiztosította a bajnoki címet a Kelet-Magyarország csoportban, így a Namény ősztől egy osztállyal feljebb szerepelhet. 2004-ben még az NB3 Tisza csoportjának negyedik helyén zárta a bajnokságot a Vásáros-Namény, majd megszűnt a nagypályás foci, sőt még a pálya is a városban. 7 évvel később a megyei harmadosztályban kezdte újra az újjászervezett együttes, ahonnan azonnal feljebb lépett. Következett 3-5. Hely a megye 2-ben, a mostani szezonnak viszont már a feljutást megcírozva vágtak neki a naményiak. Most ezt teljesítettük, nem volt ez egyszerű feladat, hiszen bajnokságot nyerni mindig nehéz. Gyakorlatilag az a 16 csapat, amelyik elkezdi a szezon, mindegyik nyerni akar. Egy város csapatnak még nehezebb, láthattuk ezt tavaly a Máté Szalka példáján, saját példákon, Gyulaháza példáján, tehát a városi csapatokat mindig külön kezelik a többiek, hiszen mindenki a városi csapat ellen kívánja megmutatni, így volt az idén is, de azt hiszem, hogy egy korrekt küzdelemben a fair play szellemét előttünk tartva és folyamatosan ügyelve arra, hogy ne okozzunk sérülést más csapatok játékosainak, hanem gólokban mutatkozik meg az erőnk. Ezt megtette a csapat, és öröm, hogy az elnökség, a szponzorok munkája, az edzők munkájának koronázásaképpen a csapat pedig oda tette magát, és megnyertük a bajnokságot. A csapat edzője Tivadar András elmondta, hogy a Vásáros-Naményiak mivel nőttek a mezőny fölé a Kelet-Magyarország csoportban.
Szerintem csapatjátékkal, hozzáállással fiúk, nagyon oda tették magunkat, nem csak a meccseken, hanem edzéseken is. Egyébként a pályán kívül összetartás volt a fiúkban, hogy együtt volt, mint egy nagy család volt végig. Ez volt az, szerintem a sikernek a titka, hogy a csapat együtt volt. Fejes János a téli szünetben nyírmadáról tért haza Vásárosnaminba azzal a céllal, hogy bajnokságot nyerjen. Szerintem egy jó alapozás nagyon kellett ahhoz a sikerhez, amit elértünk, meg jó játékos állományunk. A Vásárosnamin a bajnokság záró fordulójában szombaton Nábrádon lép pályára. Azt követően 3 hetes pihenőt kapnak a játékosok, majd elkezdődik a felkészülés a megyei első osztályra. Bejutott a 3. korcsoportos lány röplabda diákolimpia országos döntőjébe a nyíregyházi Móricz Zsigmond általános iskola csapata. Moravszky Gyuláné tanítványai megnyerték az elődöntő nyíregyházi tornáját, így készülhetnek a debreceni fináléra. A 3. korcsoportban a Móricz nyerte a megyei döntőt a nyíregyházi BEM csapata előtt, így ők lettek a házigazdái az országos elődöntő egyik tornájának, míg a BEM-esek Dunakeszin léptek pályára. Utóbbiak nem jutottak tovább, Moravszky Gyuláné együttese viszont az élen végzett a 4 csapatot felvonultató csoportban. A móriczosok az elődöntőben 3-0-ra verték a hajdúszoboszlói Bárdos Lajos általános iskola csapatát. A döntőben a gödöllőiek már nagyobb erőkifejtésre késztették a hazaiakat, akik végül döntőszedben szerezték meg a győzelmet. Nagyon nehezen jött össze, hiszen a gödöllő Elke Ferenc általános iskolával küzdöttünk meg az elsőbségért. Azért azt tudni kell, hogy a gödöllő csapatában játszik egy korosztályos válogatott gyerek, aki meghatározta ezt a csapatot. 2-1 arányban tudtunk győzni, és nagyon színvonalas, küzdelmes mérkőzést tudunk magunk mögött. A röplabda mellett május végén, június elején más sportágok elődöntőinek is otthont ad a megyeszékhely. Olyan sportélet van Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, illetve Nyíregyházán, amely feljogosít bennünket arra, hogy ilyen színvonalú, illetve ilyen rendezvényeket szervezzünk. Ennek köszönhető a valóban nagyon nagy számú országos elődöntő. Legutóbb ugye kézilabda elődöntőt láthattunk a BEM csarnokban, most éppen itt vagyunk a röplabda elődöntő helyszínén. Hát bízunk benne, hogy a megyei csapataink eredményesen szerepelnek, és meg tudják mutatni majd magukat az országos döntőkben is. Mi pedig szeretnénk azt, hogyha idén nem is, de a jövőre mindenképpen egy országos döntőt meg tudjunk Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében valósítani. Ezen dolgozunk, és reméljük, hogy ehhez megkapunk minden szakmai, illetve egyéb támogatást. A Móricz röplabdás lányai június 17-e és 19-e között lépnek majd pályára a debreceni országos döntőben. Egy héttel korábban az iskola 4. korcsoportos csapata szerepel majd a miskolci fináléban. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Több 10 milliós károkat okoznak a színesfém tolvajok évente. Az államnak, az áramszolgáltatóknak és a vízügyi igazgatóságoknak is jelentős káruk van a lopások és rongálások miatt. A Felső-Tisza vidéki vízügyi igazgatóság területén tavaly egy pár ezer forintnyi fémeszköz ellopása 15 millió forintos helyreállítási költséget okozott, és átmenetileg veszélyeztetett egy egész települést. Sokan indokolatlanul halmoznak fel otthon gyógyszereket, pedig a lejárt medicinák használata inkább káros, mint egészséges. Erre hívták fel a figyelmet gyógyszerészek a mai Patika napon. A megyei gyógyszerész kamara elnökétől azt is megtudtuk, a papír alapú vényt hamarosan felváltja az úgynevezett elektronikus recept. Elindulnak a nyári NAV-os ellenőrzések, a szezonális szolgáltatást nyújtók idén is számíthatnak a revizorokra. Tavaly a vizsgált vállalkozások közel felénél találtak valamilyen szabálytalanságot a NAV munkatársai. 288 ellenőrzés során 135 alkalommal szabtak ki valamilyen bírságot Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A Kölcsei Televízió iradóját látták június 1-én, szerdán. Friss hírekkel csütörtök este várjuk majd Önöket. Műsorainkért és további hírekért addig is böngészszék honlapunkat. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Ma
Ma van a meteorológiai nyár első napja, csapadékos időre számíthatunk. A Kárpát-medence időjárását a talaj közelében ciklonális mező, ugyanakkor a magasban egy gyengülő hideg légörvény alakítja. Áramlási mezőjükben éjjel nagy nedvességtartalmú léghullám érkezik térségünk fölé. Éjjel beborul az ég, és főleg az éjszaka második felétől sok felé várható eső, zápor, eső, zivatar. A változó irányú szél helyenként megélénkül zivatarok környezetében átmenetileg megerősödik, reggelre általában 14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap eleinte borult idő várható, majd délután felszakadozik a felhőzet, és hosszabb, rövidebb időre a nap is kisüthet. Délelőtt esős, délután záporos, zivataros időre lehet készülni, átmeneti szélerősödéssel. Délutánra 22 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. A következő napokban is változékony időben lesz részünk, a hosszabb, rövidebb napos periódusok mellett gyakran megnövekszik a gomoly felhőzet, és hazánk több pontján, illetve több ízben számítani lehet záporesőre, zivatarra. A zivatarokat erős vagy viharos széllökések is kísérhetik majd. A hőmérséklet eleinte az ilyenkor szokásosnak megfelelően majd 1-2 fokkal felette alakul.